Book 2. 3. 3. 3. Upoznati. Megismerkedés. Megismerkedés. Zdravo. Szia! Szia! Dobar dan. Jó napot! Jó napot! Kako ste? Hogy vagy? Hogy vagy? Jeste li vi iz Evrope? Ön Európából jön? Vagy ön európai? Ön Európából jön? Ön európai? Jeste li vi iz Amerike? Ön Amerikából jön? Vagy ön amerikai? Ön Amerikából jön? Ön amerikai? Jeste li vi iz Azije? Ön Ázsiából jön? Vagy ön ázsiai? Ön Ázsiából jön? Ön ázsiai? U kojem hotelu ste smešteni? Melyik hotelben lakik? Melyik hotelben lakik? Koliko dugo ste već ovde? Mióta van már itt? Mióta van már itt? Koliko dugo ostajete? Meddig marad? Meddig marad? Dopada li vam se ovde? Tetszik önnek itt? Tetszik önnek itt? Jeste li ovde na godišnjem odmoru? Ön itt nyaral? Ön itt nyaral? Posetite me jednom. Látogasson meg egyszer. Látogasson meg egyszer. Ovo je moja adresa. Itt van az én címem. Itt van az én címem. Hoćemo li se sutra videti? Látjuk egymást holnap? Látjuk egymást holnap. Žao mi je. Imam već sutra nešto dogovoreno. Sajnálom, már más tervem van. Sajnálom, már más tervem van. Ćao. Szia! Viszlát! Vigyázat! Csak elköszönésnél használják. Szia, viszlát! Vigyázat, csak elköszönésnél. Doviđenja. Viszontlátásra! Viszontlátásra! Do uskoro. Nem sokára találkozunk. Vagy a közeli viszontlátásra. Nem sokára találkozunk. A közeli viszontlátásra.